Micsoda? Hát, Elfogyott a hídszem. A Cherish. még az Jaj, de az szerintem. nem hit. Elfogyott a hídszem és nem szívtam már délóta. Hú, És én majdnem és- ott hagytam a pokolokót. És kezd szar kedvem lenni, és bazd meg most jövök rá, hogy azért, mert nem szívtam nikotint. Hát nyomj egy kólásat, hát. Kajak Hát jó. azt akarok, egy kólásat bedobok, egy 2 percre, azt Van talán. még 3 darab. Tegnap vettem. Most srácok, én ezt a várost lebontom, nekem kellenek ezek a pianotájlok. Hallottad ezt, Balázs, amit mondott? Még Van még 3 darab, tegnap vettem. pianotájt. Nem. Hát Hú, azokat hú. kell berakni. Ilyen tájlap. Még jó, hogy nem is lootolok, nincs is semmi loot. Baszom. Még jó, hogy az Én legalább nem baszom fel az agyam. Pisztolyjal fejeljek ki, mert 3 pisztolyt találtam. Jézusom, még a fájt. Hallod, eddig szétbasztam egy házat teljesen, és semmit nem adott. Egyet sem. Te anyádon rohangáljál. Köcsög, hol vagy? Cigány. Egy kap. Egy Meghalt. bő, vagy halt egy bő. Jó, megörültem, hogy Egyből meghalt. az első falat kiütöttem, adott 2-t. Tudod erre mit mondjak? Kap be! Kap be hát! Mondjuk azóta többi Vedd nem is a adott kárút. még. Jó. Nem bántásból, Küldjétek Nem el az bánt összes ez. goldokat, mert hónap úgy sincsen már. de hónap még van. Nem. Majd este felrakják be, vagy 3 körül, nem? Csak hát elméletileg ilyen UCT szerint. Ja, az nálunk ilyen 3-kor. reggel 9 környéken, nem? Én is De. úgy gondolom. Mindegy, úgyis le lesznek halva egész nap a szerverek, mindig az van. Meg kaptok fél órás queue-t, megvárjátok, és akkor crash-el a játék. Én Hát, csak meg egy racsézni óra fogok. skill lesz. Máté azért lojálisan, én csak racsézni fogok. Hát ott a queue-t meg kell várnod. Sadly. Bet. No one played that shit. De ő megvárja a De queue-t, nem, mert a login queue lesz, nem Oh. matchfinding queue. te megvárja a Nekem talán queue-t. kell még mozaik? Hallod, 500-at kell szedni. Hagyjál, hogy neked kész van. Beszarni. Súnyiba zero buildra is árul a csávó, csak nem szól. Mondjuk ezt szerintem egyszerű megcsinálni buildbe, mert már bányázod a fát, meg ilyen fasságokat. Hát jó, de ha itt is bányászom, miért nem dobja? Már második házat bontom le, azt egyet se kaptam. Nekem dobja. Kapjátok be. Egyétek meg az összeset. Na, egyet találtam a 20. fal után. Hallod vala? A hiba az önkészülékében. Körülbelül. Check him PC! Hát, Na, nekem úgy dobja, mintha muszáj lenne. Most nekem is Én is oda volt még. rákapcsolt. De amúgy Persze, itt mondtam, hogy gyűjtöm, azt mindenki gyűjti. Nem szóltam volna, le se szarnátok. De üsd már ki a Azért falat nyomjátok, alólam. mert csinálsz. főbasszátok az agyamat, csak azért. Hagyjátok abba. Lépjetek Ott ki. mondjuk. Menjünk Destiny-zni. Zsahás. Ott még egy. Végén majd mehet, ha gondolod. Ott Az még meg fel egy. kell tölteni Kettő, azt a forstelót. Máté, ne flashelj már neki, szegény ideges lesz. Azóta találtam egy ilyen 8-at. 1,1-ból. És ha csak így leomlik, az is dobhatom úgy. Nem, mert a hitpointot kell hitelni. Úgyhogy azért is Anyu. jöttem fel a tetőre inkább. Weak pointot kell hitelni? Aha. Bontsuk le az egész Pleasant piacát. Mit Vagy szóltok? enemit sebezni. Miért adtad? Damaging opponents, opening containers and hitting weak points. Záró. De az a baj, automatán nem veszi fel. Ja. Vagy De, nem- csak nem át kell rajta szaladni. Bár akkor is Nekem egy fő kell időben. ezni. Egy kis időbe telik ki, ezt akartam mondani.
Hoppa. Hitting weak point, azt fő se dobja a weak pointokat. Kurva. Olyan, mint a Colinetről játszani. Na most egymás után 4-et is dobott. Lehet, hogy a Colinetről játsza igazából. Ja. Már az a router. Nem, még 10 ki az 50-hez. Aztán gyűjtötted a 100-at. Aztán meg a 200-at. Spoiler alert. Aztán meg a 300-at. Na megvan az 50. 120-nál jár. Én 183-nal. Mondjuk még itt alattam vannak leesve. Mondjuk kör elején 166 volt, úgyhogy olyan nagyon sokat nem találtam. De csak nem számolja. Az, hogyha a másik fölveszi. Hát ezek szerint... De az elején még számolta. Tök fog lenne. Tényleg elbontjuk innen a várost. Valakat tudod dobálni. Van Mit mondtál? vending machine? Balázs, mit mondtál, mennyit dob a Bounty board? Bounty Board? Hát olyan 3-at általában. Egyet dobott. Volt olyan, ami nekem 7-et dobott. Meg olyan is volt, ami 1-et. Hát akkor mit csinálsz? Hát jó, hány kört játszottunk, Máté? Vagy 2. Hát tegnap azért többet. Azt mindegyikbe szétbasztom, vagy 3-at, vagy 4-et. Ez ilyen aim training. Várj, mennyien van? Mindig én. 59. Ó, he. Amúgy tényleg game training, baszki. Csákányja így menni. De most tök mindegy, mivel trénálod az aimet. Akik lőnek valamelyik. Nem a mi dolg. Nem, mi bontunk. Majd ha jön a kör, akkor tovább állunk. Meg bekapcsoltam a full session capture-t. Csak highlight-et. Ez aztán érdekes videó lesz. Innen szép nyerni. Többiek összeszedik a lootot, lelőjük, az meg is van. Easy. Jó, Amúgy nekem most fullos a loadoutom van. Shoti, mi az? AR, meg van sniper is. Amúgy én is nyitottam egyleg a autósot itt. Már igaz, minden van zöld. Na, akkor verjétek, srácok. Vele. A falakat. Kösz. Instructions unclear. Instructions unclear, I fucked your mom. Amikor a csődnek a visszakerül az ikertestvérével, azért inkább az apját. Gondoljátok el, itt lenne az utcsó kör, azt jönnének ide bujkálni. Azt nincs itt a város. Haló. Azért még van belőle. Már nem sok. Már kevesebb van, mint amikor ide jöttünk. Az biztos. Mértanilag Aztán egy is. csávó Nyilván ugrál, több csak lett. törmelék. Akkor felülről Nagyon kéne jó, bontani? Ja, van itt még város, bontsad úgy a jó eset. Igen. Bőven jut És tovább ebből kell majd mindenkinek. Maximalizálni kell a profitot. Ja. Szerintem, ha lentről bontod, az összes házat se bírjuk ki. Látom, hogy elég gyorsan összékonkodik. Hát mindjárt kész vagyok egyel. Ha alulról bontom. Nem is. Ja, Na, nekem most lesz meg a 200 style. Van itt való vending machine? Lőnek! Visszalövök. Bontja! Mi bontjuk a falakat Békére itt? jöttünk, fasszátok meg!
Bomboklat! Hát ez Ó, meg meg is is halt egy dég. kerítés! Chunky ass fa. Egy fa, kettő dobott. Hát a fákat kéne venni. Picsákot. A fát kéne verni, nem a faszodat. Jó lesz a házakat verni. East felé folyamatosan lőnek. Jön a Bender. Jaj, te is csapatod. Jaj, hova bújjak? Hát ne a házba. De ne véreset? Erősek? Nem. Már meghaltak, ket. Erősek. Voltak, csak kicsit sokszor látok. Verjétek, srácok, verjétek. Rendben, apu. Faster, daddy. Na. We are late from school. Hurry up, daddy. Pont nincs akkor se bot, se vending machine. Nem találtam. Mert botot is ki lehet venni. Nem, hanem olyan meccs küldim, vagy spendbeljék goldot. Bezzek Addig játszik, amíg majd mindenki bagám lesz az összes. headshotosat. Mint az 500? Amúgy a stage 5 az 300, úgyhogy összesen annyi kell. Hát itt van egy, amit nem lehet kiverni. Olyan sok van. Nem engedi. Olyan, mint a Minecraft-ba bányásznák, azt esik a gyémánt, vagy nem. És nincs revár. Újra éreztek valakit amúgy keletre. Jó nekik. Mi éjszakon vagyunk. Ide élet sziget is. Ne! Verjük ki a szigeten a házat. Gyerünk! Hát én még itt Még nyomom. itt van. Azt, itt mennyi tile van, itt valaki itt hagyta. Az lehet Lehet, én én voltam be. voltam. Hát ezen a ponton már bárki lehet. Látod, Ha mindenki veri, látod, akkor rejtély mindig, hogy ki az apuka. Többe? Ki a geci. Úgymond. Hát azért, aki utoljára megy. Ez a szabály, hogyha zsömléztek. Hát köszi Szia, Balázs. zsömlét. Az a zsömléhez jár. Hát elfogy a ház. Kerítés. I had a dream, De miért ide pakolsz hát? Van egy csomó polc. because Alex is jött Fortnite-izni. Nem tudom, minek jött voice-ra. Nagyon diszorientáló volt. Verd ki az Alexet, Dávid. Befogod a pofád? Mennyinél járok? Bazd meg, Stage 1, Speak with Mozaik. Ott tartok. De ez Ne. nem a collect. A collectes, ez csak collectelni kell. 3 questline van abba a cuccba. Ja, látom. Vannak Még örültek. 2 darab kell a 100-hoz. Mellettem izomból rifteznek. Na is hallom. És ez történik akkor, hogyha botokat nem ölik meg. Szétbontják a házat. Ha itt van annyi gyümölcsön, farmolok tovább. Főlegelem az összeset, azt még élek. Jé, megvan a 100. 200. Hogy ez mekkora gigachat dolog lenne már így nyerni.
Jön a kör lassan, Akkor gyerekek. ezt is tölteném föl. Túl. Hallod, kajak mennyi alma meg izé van itt mindenhol. Kec, innen eltűntem az egész. Nincsen már. Nincs Elfogyott épület. minden. Itt még van alaksor. Bazd meg! Azt a kurva! Szétbontottuk az egészet. Azt a kurva! Hard work. I am a dwarf and I'm digging a hole. Össze-vissza pattannak, ez a szarban. És van 5 killem. Hát ilyen az, ha bekapcsolva hagyják az aimat. Képzeld el, kemény munkával megtervezik a tevek a pályát. Playerek, bontsuk Hát- el. Ők rakták be a questet, baszki. Én a kör, pultás! Fussatok! Közben letöltött a Destiny. Hallod, már update van rajta. Mi a fasz? Jó. Szerintem jó dolgoztunk. Mennyin van? 106. Azt 44 jártam. Én 144, de én valami 90-nél kezdtem. Vannak fák, mondjátok. Bazd Ne, meg! na hú. Ami 16-an vannak az egész játékban. Kukorica healer, mármint ilyen overtime. Az Mhm. igen. 5 overtime. Itt vannak fent. Megyek ide. Bontjuk. Menjünk. Abba sok izé van, hordó. Tudom, azért Ó, akarok nekem oda menni. kellene. Nekem is. Már nekem jobban kell. Leestem. Én nem gombáztál be, Peti. Volt nagyon sok. Hát én amíg Tessék, találtam cookie. bombát, eltoltam. Még Na. kókuszokat is hagytam ott egy rakatot. Csak egyszer 130 pajzsot letöltek róla. Ő kell menni Hát én toronyba. kiégek. Ne, lőnek. Bejöttem a házba, itt pont. Nem találnak el, bontok. Ne foglalkozzunk vele, bontsa. Bújjunk el mindenki egy dobozba, hát ha nem lesznek éj. Egy neked. Egy nekik. Oké, Még majd egy. jönnek a kógrok. Ja, én is. Közbe tudsz bányászni? Na nyerünk gyerekek, szerintem. Lassan ugye Elfogyott? magadni nekik a... Miért, Peti? Na, gyertek! Jövök. Ne! Nem vagyok elég gyors a dobozban. Te, itt te. Itt a vége. Téged lőnek. Nem. Hát akkor még jók vagyunk. Fölmenjünk a jumpadra, azt elújjunk a faszba. Azt keresünk még több bontó izét, cuccost. Itt van a jumpad. Nem itt van! Nem, de ott vannak a túloldalon, éppen hátukba megyünk. Szard le őket. Ne, öljük már meg őket. Phil! Most jött meg. Ne, autorán Balázs! Ott vannak a túloldalon. Van szembe egy. Látom. Százat a csirke. Aztán 110 a úgy csirketör. mint szar. Akkor a csirke már nagyon gyors. Kapott 2.15-öt. Gyerünk a kövi körbe szerint. Ja. Vagy itt van rajtunk egy medálos. Szerintem a csirkések, nem? Ja, most elébb ugrott. 3v3. Na, mibe haltam? Körbe.
Pedig beállítottam autórenre. Nem. Egy helyben voltál. De hát szaladtam, akkor biztos neki mentem valaminek. Ott vannak. Nekem nincs ott. Viszont nekem megjött a kajám, úgyhogy én szerintem kilépek. De megeszem, aztán vagyok. Oké. Na hát, 166-on volt, az 34 meg 20. Az 54-et szedtem. 110 tört. Nekem 130. Ide koncsol vagyok. Amikor elkezdtem. 110. Ki a party leader? Ki tudtak dobni? Jó, akkor majd kidobtok. Kilobbozunk azt. Rájuk rassolhatunk amúgy lassan, nem? Ja, de itt van, hogy leave party. Akkor addig benn vagyok lobbiba. Álljatok meg. Illek. Mert ki te tudok adni, azt eldobhatod. Ványom. De ne! Elnyomtam. Kösz. Á, vigy. Na, akkor hol vannak? Vannak itt nagy sniper. Egy knock. Egy knock. Ez is tört már, beért 70. Victory Royale! Na nem szoktunk nyerni, ugye? Na ezt rak fel YouTube-ra ezt, Peti. Geci. Mi? Victory Royale. Várj,